thus will he die. Ez is szörnyű dolog, hogy úgy menj el, ahogy jön. Exactly as a man is born, thus will he die. Úgy megy el, ahogy jön. Ahogy született, úgy fog meghalni, azt mondja az angol. So what is the advantage to him who toils for the wind? Mi haszna van abban, ha a szélnek dolgozol? Yeah, so what a great message, those two verses. Milyen nagyszerű üzenet van ebben a két versben. We could finish the message there. Be is fejezhetnénk itt az üzenetet. How was it? Koliko para? Koliko muzika? Yeah. Yeah, you know, that's it. You know, that's the end of the story. You know. No, it's you know, like that's you know, it's an important message. And I was sitting in the square. I was reading this verse. And I thought, like, you know, wow, what an important point. And of course, Ecclesiastes is so hopeless. But at the same time, it's so true. And that's the problem with it. That there is no escape from what Ecclesiastes says. Nothing at all. You can. It describes every kind of lifestyle. Pleasure seeking. You know, discipline and working hard. You know, like being in a hardship, having good things happen, and the final conclusion is this: you go as you came. You don't take anything with you. And then this is it. So what is the advantage to him who toils for the wind? That's like so painful because it is so hopeless. But this is exactly the situation of humanity without Christ. So hopeless because we work, but none of it we take. And as we were walking the streets, and we were talking with people about Jesus as much as we could, you know, we were just struck by all the obituary reports on the trees and the lampposts and everywhere. Yeah, yeah, all the faces, all the names, all the ages, you know. And we don't do this in Hungary. But it's such a reminder that you know that life is real, and death is real, and this is, you know, like so true. We take nothing, and there is no way out of this trap under the sun. You know, as the writer of Ecclesiastes said it, that if you live under the sun, there is no escape from this. This will always be your story. You can take any route. You know, you can twist it around as you want. You can change it your way as many times as you want. You can move as many times as you want. You can live the end of your life in some nice, warm, tropical place. But still the end will be this. And you know, and that's under the sun. And then Jesus gave us another life, which is not under the sun. And this is something that is like so amazing, that you can live
in a place anywhere in the world. Hogy igazán élhetsz úgy bárhol a világon. In a small village in Bulgaria. Kis faluban, Bulgáriában. Somewhere. Valahol. And nobody knows you, Senki nem ismer, but you have Jesus in your heart. de neked ott van Jézus a szívedben. And you are not living just under the sun anymore. Csak a nap alatt élsz ezért. But you see the awesomeness of God. Hanem látod Istennek a csodálatos voltát. And this is where he eventually gets to. És aztán ide jut el a prédikáció. At the very end he says, a teljes végén azt mondja, this is the summary. Hogy ez az összegzés az egésznek. Like seek God. Féld Isten. Seek God in your youth. A fiatalságod idején. Remember him as meg early arra, as you can. Amilyen korán csak In the days of your youth. Fiatal éveidben. And I love that thought. És annyira tetszik nekem ez a because today is the youngest day of the rest of your life. Mert a mai nap vagy a legfiatalabb, ami az you will hátralévő részét I know it's bad news, but you will only get older. Tudom, hogy rossz hír, de innentől már csak idősebb lesz. You will never get younger, You will never be as young as today. Soha nem leszel olyan fiatal, mint ma. So of course it's saying, úgyhogy, to young people, seek God. Mondja azt, hogy keresd But it speaks to all of us. De igazán mindnyájunkhoz szól. It says today is my best chance to seek God. Hogy a mai nap a legjobb lehetőségem arra, hogy Istent keressem. And how wonderful a God is gyönyörű vagy csodálatos az az Isten, who can say to you aki azt tudja neked mondani, that yes, Ecclesiastes 5:15 and 16 igen, Prédikátor 5:15-16 is the final summary of every life. Minden életnek a végső összegzése. But with me, de velem, there is yet another summary. Van még egy másik fajta összegzés. A totally different story. Egy teljesen másik a totally different story. Teljesen másik történet. I don't know if people here do this, if businesses here do this. Nem tudom, hogy itt az üzleti világban csinálják ezt. But in Hungary it used to be that you would have one books, money, keeping the money for the authorities, and you would have one where it would really be, Black accounting. Magyarországon csinálják. Yes, black accounting, yes. Hogy you don't do this, right? Never. You never do this, I'm sure. No books at all. No. That explains it. Hogy van a hivatalos szervek felé a könyvelés, meg aztán van a valóság. And this is like God is doing this. És Isten ezt csinálja. Everybody looks at us. Mindenki ránk néz. And they say, és azt mondják, porco. What do you gain by receiving these people? Hát mi neked a nyerességet, hogy ide what does it add to your life? What do you hope? Mi a reményed? Are you going to get money for this? Pénzt kapsz ezért? Are you going to get promoted? Előrébb tettek, hogy nothing. Hozzá? Semmi. So why? There is no, like in that bookkeeping, ebbe a fajta könyvelésben doesn't make any sense. Semmi értelme. But we have the other gods, and God says, and God says, they don't see this in the world. 1 Corinthians 2, I think 14. The natural man doesn't understand the things of God. And this is like, they don't understand what we have. The love, the fellowship, the prayers, we will be praying for you, and your mom and your life and your faith, because we meet. And if it's not just under the sun, then it's a different story. Then it makes sense. Then your life is not limited. My favorite cartoon, comic strip, sorry. Keeping it. Yeah, it's Calvin and Hobbes. I don't know if you have it. It's this kid is building a snowman, and his friend comes and says, he looks kind of sad. What is happening? And the kid says, well, he just realized that spring is coming and he's gonna melt.
You know, and then his friend says, És azt mondja a barátja, wow, that he must be really sad. akkor igazán szomorú kéne, hogy And he says, and the kid says, gyerek, no, he's gonna buy a large screen TV tomorrow. holnap fog venni egy ilyen nagy kijelzős tévét. You know, and that's where people seek the hope, you know. És az emberek így And keresik and a it doesn't lehetőséget. matter what I buy. Nem számít, what hogy I get. vásárolok, mit kapok. It's always under this, Ez you know. mindig a nap alatt van. You know, spring is coming and I'm melting. Ez arról szól, hogy hát bizony jön a tavasz, és én bizony ápolkolok. And that's, you know, and that's terrible. És ez szörnyű. And you know, and all these little joys És ezek a kis apró örömök, or big joys, vagy nagyok akár. it's just gonna go. Ez mind elmúlik. But this, De ez, and we love this truth. és szeretjük ezt He az who igazságot, does the will of God hogy aki Isten akaratát will cselekszi, endure forever. örökre megmarad. And that's like our hope. És ez a mi reménység. And that's incredible. És ez hihetetlen. And you know, it gives us an amazing attitude to things. És tudjátok, emiatt hihetetlen hozzáállásunk van dolgok. I love this in Psalm 106:23. 106. Zsoltár, 23. vers. Moses had like this incredible attitude. Mózesnek is hihetetlen hozzáállása volt. It says that God wanted to destroy Israel. Hogy Isten el akarta pusztítani Izraelt. And then it says, Psalm 106:23, 106. Zsoltárban. verse 23. Therefore he said that he would destroy them, had not Moses, his chosen one, stood in the breach before him. 23. vers. Azt gondolta, hogy kipusztítja őket, de választottja Mózes elébe állt a hasadékba, hogy elfordítsa haragját. And that's like an amazing thought, És ez egy elképesztő gondolat. that Moses stood in front of God. Hogy Mózes odaállt Isten elé. And he said, És azt mondta, no God, you will not destroy them. nem, Istenem, nem fogod el. And that was just one man, Őket, és igazán ő csak egy ember. one man. Egy And he made a decision. aki döntést hozott. He saw the problem, Látta a problémát, and then he said, no, I'm standing here, nem, én ide állok. and nothing will move me from És here. semmi nem fog engem elmozdítani innen. And how would you have that attitude? Honnan van az embernek ilyen fajta hozzáállása? You know, if you live under the sun, Mert hogyha nap alatt élsz, then you don't have that attitude. akkor nincs ilyen fajta Then you're hozzáállásod. protecting your little things, you know. Akkor a kis dolgaidat védelmezed, Then you're saying, és azt mondod, don't take this from me. azt ne vedd el, This is all I have. mert csak ezen van. But if your life is bigger, De hogyha az életed nagyobb, it's greater. hatalmas, If you have found God, hogyha megtaláltad Isten, His reality, az ő valóságát, then you can do amazing things. akkor lenyűgöző dolgokat tudsz Moses stopped God. tenni. Úgy értem, Mózes megállította Isten. You know, that's just amazing for Azért us. ez elképesztő. How does that happen? Hogyan történt? And in Isaiah 63, És Izsaiás 63-ban God says this also. Isten is ezt mondja, It's okay. Yeah. Just okay. Okay. Isaiah 63. tehát Izsaiás 63 He says, azt mondja, God says in verse 5, 5. versben, He says, I looked and there was no one to help. körültekintettem, de nem volt segítő. And I was astonished and there was no one to uphold. Álmélkodtam, de nem volt támaszom. And like this, it says actually that God looks for people. Itt azt mondja, hogy Isten keres embereket. Looks for people who understand this difference. Olyan embereket, akik értik ezt a különbséget. Who understand that life is not just what's under the sun, Hogy az élet nem csak az, ami a nap alatt van, but it's more. hanem több. And that the spiritual reality, És hogy a szellemi valóság it is so powerful. annyira erőteljes. And God hatalmas. seeks these És people. Isten keresi ezeket a God is embereket. looking for people like you Keres olyan embereket, mint te vagy. who will say in their hearts, Aki azt mondja a szívében, you know, God, Istenem, you use me. használj engem. What do you want to do with me? Mit akar, mihez akarsz kezdeni And velem? I often mention now I forgot his name, Wilberforce. Yeah. Gyakran említem Wilberforce. I don't know if you know him. Nem tudom, hogy He was an English nobleman, angol nemes volt. and he led the fight against slavery in England. És Angliában ő vezette a
harcot igazán a rabszolgasság ellen. And they worked for decades, És évtizedeken át you know, dolgoztak politically, ezen, politikai campaigning, mindenféle praying, kampányokat, imádkoztak. you know, like just an amazing story. Tényleg ez egy lenyűgöző történet. And they ended it. És hát sikerült Not just in megállítani, England nem proper, csak Angliában, but in all of the colonies. hanem az egész kolóniában. You know, all of the Az összes colonies. kolóniában. All of the colonies, you know, it was abolished, slavery. Eltörölték a rabszolgasságot. And of course, he had friends who worked with him. És persze voltak barátai, akik But- dolgoztak vele ezen. But think about De this. gondoljatok bele, It was one Christian hogy volt egy keresztény, who said, no, aki azt mondta, this nem, is so wrong, ez annyira helytelen. and we're going to stop this. És ezt bizony meg fogjuk állítani. Doesn't matter what it takes. Nem számít, hogy mibe kerül. And he saw the gap. Látta ezt a rést. And it's so easy in our hearts to És see a the gap. szívünkben olyan könnyű meglátni a Oh, rést. prostitution. A Oh, it's prostitúció, terrible, you know. borzasztó. You know, corruption. Oh, it's Ó, a terrible. korrupció, Oh, the borzasztó. politician. Ó, Oh, a you know, oh, politikus. this, oh, that, Ó, you ez, know. ó, az. And it's easy to see the gap. Könnyű meglátni a rést. But to stand there. De aztán beállni a Why résbe. would we stand there? Miért állnánk be a And the résbe? only reason is És this, az egyedüli ok that I have found God. az, hogy megtaláltuk Istent. Not just God under the sun, Nem csak a nap alatt, not just God under the nem sun, Istent a nap alatt, but God who is hanem greater Istent, than aki this. nagyobb ennél. Not just under the sun, Nem but csak beyond. a nap alatt, hanem azon túl. And then I messze. say in my heart, És akkor azt tudom mondani, I am not just an observer. hogy én nem csak egy megfigyelő vagyok, I'm also someone who does something. hanem én olyan ember vagyok, aki teszek is dolgokat. So God lead me Úgyhogy Istenem, to that gap. vezess engem el and abba a and let me résbe, stand there. és hadd álljak be a résbe. And you know, and it may be you're just standing in the gap for your neighbor, you know, És lehet, hogy ez arról szól, hogy a szomszédodért állsz. a and résbe. you know, and you're saving your neighbor from something. És valamitől megmented a I don't know. szomszédodat, nem? It could be something very small. Tehát lehet ez Um, a rés, You go to a school and you do something for them. tehát elmész or a egy kindergarten, iskolához, you know, vagy egy or, óvodához, you know, teszek something. nekik Doesn't valamit. matter. Nem számít. That's not the point. Nem ez a lényeg, But the point is this, hanem az a lényeg, that we live a greater life, hogy egy nagyobb életet élünk. and therefore we have a different effect in this world. Másfajta hatásunk van ebben a And világban. you know, and God wants to have people like us. És Isten szeretne ilyen embereket, mint mi vagyunk. Yeah, and he looks. És azt mondja itt, hogy keresi. He was looking for people. Körül tekintett, kereste az embereket. Who is that one? Ki az az egy? And he's not looking for more. És nem több That's awesome. embert keres. És Yeah, ez lenyűgöző. that's really amazing. Ez tényleg csodálatos. So hallelujah. Úgyhogy halleluja. Pastor Tomas. Wow, thank you. Köszönöm. It's good. It's like sometimes we could think like, what the difference can we make? Néha gondolkodhat úgy az ember, hogy igazán most mégis ez milyen hatást We tudunk are just gyakorolni. one. Csak egy ember vagyok. You can think like, I cannot make any difference. És arra gondolok, hogy nekem aztán ugyan semmi hatásom nem lehet. But when we go with God, you know, De az He ember, uses it. amikor Istennel megy, akkor Isten ezt tudja használni. Yeah, but it takes like, as you said, it takes like understanding of this life under the sun and having like De ahogy te is mondtad, kell az, hogy az ember megértse ezt a nap conviction alatti about different életet. life. És aztán kell legyen meggyőződés a másik fajta életről is. You know, we just spoke before the morning coffee A reggeli kávé előtt beszéltünk. about the disciples walking with Jesus on the road to Emmaus. Ugye beszéltünk a tanítványokról, arról a kettőről, aki ott Then they sétált az said, Emmausi úton. did not our hearts És burn? akkor azt mondták, hogy nem úgy volt, hogy a szívünk And he gerjedezett exposed to bennünk. us the Moses and the Amikor prophets. You know? megmutatta nekünk az írásokat, Mózest és a profitákat. I mean, if this word is burning in our hearts, Hogyha ez az ige, az ég a szívünkben, it's like you will not trade it for anything in the world. akkor semmi másért nem leszel And this hajlandó can ezt take you elcserélni. to the ends of the world. És ez tényleg elvisz a világ végezetéig, a világ végéig. I mean, I was once like speaking about methods of evangelism.
Egyszer beszéltem az evangelizációs Imagine you meet a kid on the street which has a lollipop. És azt mondtam, hogy képzeld el, találkozol egy gyerekkel az utcán, akinek a kezében van egy nyalóka. And the lollipop is full of dirt and sand, you know, and és ilyen homokos, meg piszkos a nyalókája. And you want to take it from the kid because és it's not good for venni, him. mert hát nyilván nem jó neki, hogy homokos, meg piszkos a nyalókája. But this is the best the kid has. De hát ez a legjobb, amilyen van. You know, some people they want to take things from people. És vannak they say this is bad for you. El akarják a másiktól venni azt a bizonyos dolgot, azt mondják, ez nem jó neked. But you know, there's this taste the Lord and see that He's good. De van ez az ige, hogy ízlejétek meg, és tudjátok meg, hogy jó him, az Úr. If you give him like the real lollipop, you know, clean. Igazán oda, az igazi nyalókát odaadod. Then he will taste it. Akkor meg fogja kóstolni. And he by himself will taste the one with the sand, and then the real one. És akkor megnézi, megkóstolja a tiszta nyalókát, meg a homokos nyalókát, rájön, hogy and then the a kid jó. will drop the one with the El sand. fogja dobni a homokos, Because now he tasted the real de thing. most már megízlelte az igazi nyalókát. And this is something I want like in my life for és ez olyas for valami, my amit kids, akarok az én saját életemben, a gyerekeimnek és az emberek felé is, akikkel that I would portray them the Lord as He is. Hogy igazán úgy mutassam be nekik az Urat, amilyen ő. That they would taste the Lord and hogy see that He is good. Hogy megízleljék az Urat, és lássák, vagy igen, hogy ő jó. And once you taste the Lord, és aztán amikor egyszer őt megízlelted, you are not going back for the dirty lollipop. Akkor nem mész vissza többi a piszkos Because nyalókáért. you can't compare it. Mert nem lehet It's összehasonlítani like now you have the real thing. Mert most már tiéd a valódi dolog, az Like igazi your dolog. heart is burning. És a szíved az tényleg így lángra lobban. I spoke about Elizabeth, my daughter. Beszéltem a lányomról, Elizabethről. She's 11 years old and she said, Daddy, éves, és azt mondja nekem, apa, we have to go to India and save these children from the street. Azt mondja, el kell mennünk Indiába és megmenteni ezeket a gyerekeket az utcán. This is amazing. És ez lenyűgöző. But this is the real thing. De ez a valódi dolog. You know, like, do I want her to learn mathematics? Akarom, hogy tanuljon matekot, meg ilyeneket? And physics, fizikát. and she would know everything? És mindent tudjon ezekről? Or this is the real thing? Vagy ez a valódi When dolog? she says this has the Amikor value. azt mondja, hogy ennek értéke van. You know, God and people. Isten és az emberek. This is like amazing. So the labor is here under the sun. Úgyhogy igen, a munka itt zajlik a nap alatt. As you mentioned the verses, we came naked, we take nothing with us. Mondtuk ezekben a versekben, mezítelenül jövünk, semmit nem viszünk magunkkal. But when God is in it, it's totally De different. amikor Isten benne van a képben, akkor a dolgok teljesen másak. Teljesen másak. Yeah. So this is the method, you know. Úgyhogy ez a módszer igazán. Some people are trying to take from people the dirty lollipop. It's legalism. Vannak, akik megpróbálják az emberektől elvenni a piszkos nyalókát, ami nem más, mint ugye a törvényes könyv. Ne dohányolj, ne csináld Don't drink. Ne igyál. Get your haircut. Vágasd le a hajadat, vagy akármi. Ütik-verik az embert. But then the people have nothing to turn to. Like. De hogy ha el is dobják, nincs ahova forduljanak az emberek. Or you show them the Lord. Vagy pedig megmutatod nekik az Urat. And then they by themselves és will drop the dirty stuff. utána eldobják a piszkos dolgokat. It's like we spoke about love of God with Vadim. Vadimmal beszélgettünk Isten He has some szeretetéről. students in the class. Vannak neki diákjai, ahol tanít. And then they don't believe in love. És nem hisznek a It szeretetben. doesn't exist. They've never seen it. Soha nem Not látták, in the ezért family. azt gondolják, hogy nem létezik. Nem tudják meghatározni. But then you open the 1 Corinthians 13. De aztán kinyitod 1 Korintus 13-ban. And you read, you know, love is. És azt kezded olvasni, hogy mi a szeretet. Like patient. Türelmes. You know, it doesn't seek its own. Nem keresi a maga And hasznát. like you are like learning it. And És it's so igazán beautiful. tanulod, és ez annyira gyönyörű így. And you say like, I want this. És azt mondod, hogy hát igen, én szeretném ezt magamnak. Szeretném. And then the people see it in your life and És they want it aztán, too. amikor az emberek meg látják az életedbe, akkor ők is akarják ezt. Like, we have so great God. Olyan nagyszerű Istenünk van. We have this girl in Prague. Van Prágában egy lány.
She was standing on a tram stop. Állt egy villamos megállóba. And the tram was coming. Jött a villamos. And she knew that's her tram. És tudta, hogy ez az ő villamos. She decided to jump in front of the tram. És úgy döntött, hogy And end her elég. life. És véget vett az életének. And in that moment, És abban a pillanatban one guy from our church came and he said, jött egy csávó a gyülekezetünkbe, because he saw her there and God just led him there. Látta, hogy ott áll ez a lány, és hát valahogy Isten And oda he said, do you know vizette. that Jesus loves you? Azt mondja, tudod, hogy Jézus szeret téged? She was like, what? Azt mondja, mi van? And she missed the tram, you know. És From past. addig elment mellette a villamos. Nem tudott eléugrani. And she believed. És utána She started to come to church. elkezdett gyülekezetbe járni. It's amazing. Tényleg lenyűgöző. So powerful. Annyira hatalmas, Like erőteljes. we can save people. Hogy tényleg meg tudjuk menteni And az even embereket. for heaven, you know, És aztán from the second death. a menny számára is igazából, a második haláltól is meg tudjuk I őket mean, menteni. we've tasted this. You know. Úgy értem, mi megízleltük ezt, Like that's why we open the scriptures És and our azért hearts are van- burning. hogy megnyitjuk az írásokat, és lángra lobban a szívünk. Or there can be this religious philosophical talk. Vagy lehet a másik oldalon ez a vallásos, filozófiai beszéd. Jesus is trying to get your attention Jézus próbálja felhívni a te on the road figyelmedet, to Emmaus. ahogy járkálsz ott az Emmaus And you tell úton. him, I'm a stranger, you don't know what happened. És én meg azt mondom neki, te idegen vagy, nem tudod, Let mi me történt? tell you what Na happened majd én because I know elmondom, hogy everything. mi történt, mert én mindent tudok. You know, not recognizing him and like, Nem ismerték fel that's őt. wrong. Ez hibás. But then, you know, he De started to aztán, speak amikor elkezdett beszélni, and their hearts were burning. akkor bizony lángra lobbant a szívük. You know what it takes to end the slavery? Tudjátok, mi kell ahhoz, hogy One man. eltöröljék a rabszolgaságot? Wilberforce. Egy ember kell You know what hozzá. it takes to turn the Hungary upside down? Tudjátok, hogy mi kell ahhoz, hogy Magyarország felett tetejére álljon? One man, Egy ember. one woman. Mindegy, You know what it férfi takes to vagy nő. save the kids in the streets of India? Tudjátok, hogy mi kell ahhoz, hogy indiai utcáiról megmentsük a gyerekeket? One little girl, Egy kislány, one grown-up woman. vagy egy felnőtt hölgy. And this is what we do. És ez az, amit mi csinálunk. It was amazing what you said. Tényleg Doesn't take much. lenyűgöző, amit te mondtál, hogy nem kell sok Just hozzá. one person who will stand Csak egy in the gap, ember, in the breach aki for Israel or for somebody beáll else. igazán a résbe, mindegy, hogy hol legyen az. One person who will say, no, it will not Egy be like this. ember, aki azt mondja, nem, ez nem így működik. No, God, don't destroy Sodom. Nem, Istenem, ne What if there is 40 righteous? Szodomát. Mi van, hogyha van benne igaz ember? Yeah, and Akárhány. talk with God, you know. Beszélgetni And Istennel. this is a prayer. This is what we do. We Ez pray az a for ima. cities, for people. Imádkozzunk Yeah. városokért, emberekért. One man, one woman. Egy ember. Mindegy, hogy And férfi like vagy nő. the whole history can be changed. És az egész Or történelem better say, the whole megváltozik. history will be changed because God hears our prayers. És meg fog változni a történelem, mert Isten hallja a mi imáinkat. It's beautiful. És ez gyönyörű. I mean, when you look at the Hebrews 11, Amikor the heroes megnézed of faith, Zsidó 11-et, ugye a hithősöket. you know, like I spoke about this chapter once. When you look at them, Egyszer beszéltem erről a fejezetről, amikor megnézed itt, they were like criminals, akkor bűnözők, murderers, gyilkosok, adulterers, házasságtörők, people who blew everything. You know, they olyan destroyed their dolgok, olyan emberek, akik mindenféle dolgokat elszúrtak. they destroyed their face in the face of the world. Tehát, hogy így lejáratták saját magukat a világ szemei előtt. You know, they had no list of recommendation. Nem nagyon volt ilyen jófajta ajánló levelük, They were the worst of the worst. hanem a legrosszabbból is a legrosszabbak voltak. And then they turned to God and they said, És aztán Istenhez fordultak, és azt mondták, do something. Isten, csinálj valamit. I believe. Én hiszek. You know? And they went against the decrees of the governments, És ellene mentek a kormányoknak a against the Egypt, against Pharaoh. rendeletük. Aha, Egyiptom ellen, Fáraó ellen. You know, by faith, Moses' parents, Hit által Mózesnek a szülei you know, did not kill the baby. nem ölték meg a gyermeket. You know, it was the faith of Moses' parents. Ez Mózes szüleinek volt a And hite. then you read all of those following És ones. aztán Unbelievable.
Hihetetlen, ahogy olvasod itt végig ezt a sort. And it's us. És mi is ezek vagyunk. When we turn to God and we say, just do Amikor something. Istenhez fordulunk, és azt mondjuk, Uram, csak csinálj valamit, kérlek. Yeah, really like someone, someone very simple, like És valaki nagyon egyszerű you ember, think of a Mother Teresa, mondjuk egy Teréz anyára gondol. like she was a nun, Igazából ő egy apáca volt. a nobody basically. Gyakorlatilag egy Really. senki. And Ha then belegondolsz. God used her, És aztán Isten, hogy használta and then őt. there was this amazing ministry, Hihetetlen szolgálata volt. and amazing, caring for people, És hihetetlen módon tudott törődni az and emberekkel. really like, your life, És a te életed ugyanúgy. whoever you are, wherever you are. Mindegy, hogy ki vagy, mindegy, hogy hol vagy. Yeah. It's amazing. Tényleg lenyűgöző. That's what Paul says to Timothy. He Ezt says, mondja Pál is like Timóteusnak. Timothy, do not be timid. Timóteus, ne legyél félénk. Yes. Don't let us never think we are like nobodies. Soha ne gondolkodjunk így magunkról, hogy We have senkik no vagyunk, authority, no nincs power. tekintélyünk, Yes. nincs hatalmunk. He says, no, don't be timid. Azt mondja, ne legyél Don't félénk, have fear. ne félj. Like you don't even realize like Elképzelésed and nincs, who is hogy ki behind vagy, you? és ki az, aki mögötted áll. what the power we have. Milyen hatalmad van. Moses, like he was scared, but Mózes he fél, delivered the whole és nation. mégis az egész népet megszabadított. One man went Egy back ember visszament, and he delivered the whole nation. és az egész nemzetet megszabadította. One woman, Egy nő, one man. vagy egy What férfi. God can do with one man and one Mi woman. az, amit Isten tud kezdeni egyetlen emberrel? If we say here we are, Hogyha azt mondjuk, hogy just én use hol us. vagyok, használj. Do not be timid. Ne legyél félénk. And then Jesus says in many other places, fear not, little És flock. aztán Jézus sok más helyen is azt mondja, hogy ne félj, kicsi nyáj. All power in heaven and on earth has been given unto me. Minden hatalom nekem adatot menjen, és All földön. authority. Minden tekintély. Therefore, Ezért go ye. menjetek el. Because all the power has been Azért. given to me. Mert nekem adatot minden You can hatalom. Emiatt el tudtok menni. And we sometimes like forget about these És néha megfeledkezünk erről. great promises of God. Isten nagyszerű ígéreteiről. But we are really like changing the world. De tényleg megváltoztatjuk a világ folyását. I mean, to tell you the truth, how we see the Hungary from outside, Hogyha meg szeretném mondani azt, hogy mi hogyan what látjuk, God has done in kívülről, Hungary, like through Great Magyarországon, Grace Ministry, amit Isten elvégzett a nagyobb it's kegyelem like unbelievable. szolgálaton keresztül Magyarországon, ez a Unbelievable. hihetetlen szó, hihetetlen. So many people saved, Annyi ember help, megtért, the testimony of the church, segítettetek, a gyülekezet bizonysága, other churches planted. más gyülekezetek I mean, plántálódtak. how many people were reached? Úgy értem, hány ember Even the értetek el. president's son, is it right? Or Még maybe a president volt himself. elnöknek a fia, meg I maga don't az know elnök exact is. story, but you know, unbelievable. Hihetetlen történetek. And we don't want anything less than this. És igazán mi nem Everywhere we akarjuk go. beérni semmi kevesebbel, mint ez. Bárhova menjünk is. You want to find the Lord, right? Az Urat akarjuk megtalálni, Yeah, because that's really it. I think. mert ez erről szól. Azt Because hiszem, it's so interesting that nagyon érdekes ez, you can live under the sun hogy élhet az ember a nap alatt, and you can talk about God és mégis beszél and you can Istenről, find God in a certain way és bizonyos módon meg is tudja találni under Isten the sun. a nap alatt akár. Right. Ugye? It can happen Persze, that I have found God. hogy megtaláltam Isten. I have found, how do people say, I have found religion, Megtaláltam a vallást. I have found God. Találkoztam Isten. But is He leading me beyond myself? De az a kérdés, hogy Isten tud engem vezetni saját magam. Or is the God who I found Vagy az Isten, akit én